I know. Okay, thank you so much for letting me know. Yeah, I kept hearing the chips. Yeah, that's the bit that hurts. Okay, I appreciate that. Thank you. Have a nice weekend. Well, no, I heard all the chicken and whatever. Just going for dinner, just relaxed, you know, nothing crazy. What about you? Beverton Street. Nem kell. Jó, ez kész, és most már csak... Ma már nincs dolgunk. Nézd ki belőle és most kitöröm a pénteken. Yeah, enjoy it. I'll speak to you next week. Okay, bye. Ja, amúgy a headset, az nagyon szép, hogy ott van mellettem. Gyönyörű farkon. Ha van kedvelek, most sétálnak. Igen? Ez a környéken már nem sokszor voltál. Én a 800 éve járok. Később volt, egyszer. Ja, egyszer kimentem. Nekem én csak mentem. Pedig de, mindig ezt csinálod. De emlékszem, hogy kérdeztem valamit. Igen, de így tudod mindig jalszol, és így. De ez biztos, hogy anyai aztán. Na, nem nézünk babakig, gondolom. Most inkább nem. Jó, mert ugye az küldtem. 43. To Ryan Barnett. Egyet megnéztem. De érdekes, hogy van tudás. St. Mary's Church. Ne felejtsük el ezt a milyen margos az Isten? Előrébb megyünk? Milyen szempontból? De ez volt. Hát mert ez ugye a környéke a más része. De lehet, hogy akkor sem. To Ryan Barnett. Kekinél egy kicsit, sőt, szerintem nem vagy az, hogy ismerjük. Mondhatom, hogy majd tudom, 28 18-án, vagy valami ilyesmi. Jöttnek át majd hozzá. Islington Town Hall. Ha, még itt leszek a percet. De hát egyelőre úgy ezt vagyok leszek, hiszen... Szerintem, ha ilyen bizonyan nyugiban vagy Fanni, akkor érdemes. Nem érdemes. Hát, ha jön valami más, akkor nem erőlteted. Highbury Corner. Igen?
akarsz belőle ülni? Nem? Jó, nem baj neked? Közben nézem, hogy hol vagyunk közül, megnézem. Jó? Sehol. Mennyit? Sok. Ez egyedül. Szeretlek? Örülsz, hogy most nem mennék, ha kibaszok. Én nagyon örülök. Mondtam, most nem azért süt a nap. Én ma nem érzek késztetést az utazásra, mert tegnap, még egyszer mondom, hogy feszes voltam, meg tele volt a szolga, hogy a fülem. Most ezt nem hoztam el, de tudjuk, nem is akartam nagyon. De amúgy rossz vagy, hogy használt valamennyit? Hát szerintem igen. Én szoktam használni. Eltűnt a... De ma még ha hazamentünk, akkor csak ott tettek meg holnap délelőtt is. Jó az a sorozat amúgy, ez a Snow Girl, de amúgy ezt te láttad az első évadot szerintem. Vagy lehet, hogy nem. Hát olyan, mintha láttam volna. Hát láttam, hogy be van húzva. Szerintem együtt néztük valahol. Szerintem lehet, hogy együtt néztük, és lehet, hogy ezért nem látszik a Netflixen. De látszik. Csak hogy azt látszik, látszom. hogy nézted az első részt, de azt látszik, hogy végignézted volna. Imádlak. Ilyen a első szörnyű. Amúgy ezek nem jók, mert hogy így az ember elképzeli, de ahol volt, hogy nem Az ruhásnak az. csöndes. Hát ez itt nekem tragédia. Nem tudnék. Tudok egyébként. Hát ugye nincs hozzákerés, nincs fűtés. Ez a csenge? Nem, ez a Claire. Nem tudom miért jó. Nem, Ez de közözgeti? tudom, hogy ez valaminek a kifejezése. Igen. Hybrid is Hogy in vágyok station. arra, hogy törődjenek vele. Igen. Magányos egyébként? Nagyon. A családja? Fura. De van, hogy nem látják nyilván, hogy nem jól van. És nyilván tehetetlenek. Mindig a Barbie jut az eszembe. Mert ugye a Kati is tehetetlen teljesen. Igen? Hát, most jól van, azt mondom, és tehetetlen a Barbie. Igen. De az mit jelent? Gondolom, hogy nem szitkozódik. Nem szívem. Szóval nagyon sokat beszélgettem az Anitával az esküvőről, de tudtam, hogy nem fog tudni nekem segíteni. Úgyhogy azt majd intézem. Beszéltünk a kajáról egy csomót, és akkor mondta, hogy mert ugye meséltem neki, hogy kb. Milyen kaját akarnánk ezen a büféjelnek is azért. És mondta, hogy miért nem csináljuk azt, hogy legyenek ezek az ilyen büfé jellegű cuccok is, meg akkor, hogy legyen már ebben vacsorára bogács. Érted? Hogy akkor is már legyen kész a bográcsos kaja, hogyha valaki akar ilyen apróságot tesz. Nem az, hogy apró, mert az abból teljesen be lehet St. Mary Magdalene a Church. vietnámi kaja. Csak úgy mondta, hogy mi lenne, ha már akkor lenne bogrács. És akkor aki bográcsozós kaját akar, akkor az lehet bográcsozós kaját. Viszont akkor éjfélkor mit szolgálunk fel? És mondta, hogy hát a maradékot mindenből, hogy ezt elpakoljuk, mit a rendet rakunk, nem mi, kirakjuk a sütiket, és akkor éjfélkor meg előhozzuk újra a sósat. De mondtam neki, hogy ez nem ciki, hogy ugyanazt a kaja maradékot visszahozzuk még egyszer. Érted? Ez fura egy kicsit szerintem. Valami van. Szerintem az egy kicsit furi, nem? Visszahozom ugyanazokat a vietnámi Szerintem abszolút fura. Ráadásul úgy, hogy a taco, tudod, azok a taco izék, meg a vietnám, meg a kenyér, addigra már nem lesz vele jó, érted? Meg most megfontossák ott az emberek, Igen. szerintem az annyira nem. Nézd, ilyen szempontból. Hogy igen?
Hol vagyunk? Az valami vagyunk, vagy hol? Yeah. There's loads and loads of houses in the park and Liverpool Road. Neked miért lenne honnan megnézni? Nem mikor. De látszott, hogy már éreztem. Igen? Ez defibrillátor. Mit volt, hogy akkor csak? Meg a miért lenne erre? De akkor csak mentünk lenne. Nem, megnéztem. Most? Még csak nincs van meg. De már kiderült. Na, csak azt akarom mondani, hogy bizonyos értelemben az Anitáéké nekem túl szimpla volt. Tehát szerintem valahol a kettő között van az igazság, amit én gondolnék, és az Anitáék gondolnak. Tehát ez a catering, az oké, mit szolgáltak, oké, mit szeretnétek. Ezt megbeszéltük, hogy az öregeknek van hagyományos magyar kaja. Szerintem ez a köri dolog, ez majd évfő felé lesz jó. Szerintem is. Viszont azt már megbeszéljük a Tommal most vasárnap, hogy mert ugye van nekünk ez az ötletünk, hogy ilyen büfé, és az egyik oldal vietnámi, a másik a mexikói. Viszont mondtam neki, hogy mivel az a cateringes nem ér rá, amit a Zsófiékkal beszéltünk, mondtam neki, hogy mi lenne, ha csak benyomnánk egy ilyen sima magyar kaját, hogy tudod, ilyen igazi lakos kaját, vagy az egyik étterem ott környéken, kihozzák, felvál, na. Mert mégis csak magyar lagzi. Jó, még az mindegy, mert az minket nem zavar, hogy nem magyaros. Nem úgy, a feléjük. Ja. Feléjük is, a vendégek, külföldi vendégek felé. Ez nem baj, ha van egy ilyen csak azt vonulat. mondom, hogy ha azt akarjuk, hogy a stressz ne menjen a kajára, akkor most megkeresünk 3 helyet, bemondjuk, hogy magyaros, megnézzük az értékeléseket, vagy a neten hogy értékelik szizé, megkérdezzük, ráérnek-e, és egy gombnyomással benyomjuk, hogy ez lesz a kaja, és nem kell szalagodnunk. Nem? Igen, azt is lehet. De akkor még mindig lehet amit te mondtál, hogy a tájnak. Vietnámi. Úgy, hogy nem tudom mikor van az eskü, hánykor. 3. Jó, tehát 3 után eltelik. 3 és 7 között 4 óra eltelik az idő. Amikor is kell ez. Szerintem ez fontos, hogy ilyen büfé jelleggel. Ja. Szerintem az jó lehet. És amikor van a kihozzák fél 7-kor, kirakják a büfét. melyik büfé? Hát kirakják a magyaros büfékaját. Igen. És utána meg esti éjfélkor. Ja. Szerintem ez így áthidalható. És közben ugye még vannak a sütik. Igen. Mert ugye a vacsora után leszedjük a magyaros kaját, elrakjuk dobozokba, amit majd visznek a vendégek haza. Nem mi, hanem majd akik jönnek segíteni. Tudnék, hogy diákokat akarok megkérni, tudod, ott környékbeli. És akkor utána meg bogrács, és azt mondta Anita, hogy ő neki van egy ismerős, aki lehet, hogy bevállalja a bográcsozást, hogy jön reggel, elkezd körizni, nézi a bográcsot, közben fratyog, közben eszik, iszik, bulizik, mert ugye a haverja a Anitáiknak, meg én is ismerem. És akkor van egy felelős ember, aki megadja a bográcsos kaját. Szerintem ennek így van értelme most, de azt a büfére ezt is így gondolom én, hogy ez így lenne jó. Mert, hogyha Magyarországon laknánk most, az más, mert akkor készülődni, ezt beszerezni, elmenni, kóstolni, megcsinálni, nem tudom, ez a vietnámi mexikói. Viszont az egy hét nem lesz elég erre. És a tomot én értem, meg én is ezt akartam. Viszont azt még mindig meg kell csinálni, hogy az előételek, tehát az ilyen, ez a finger food-nak hívják angolul. Az ilyen piki. 1 és 7 között, mert ugye 1 és 7 között lesznek emberekhoz 6 óra. Mert azt fogjuk mondani, hogy 1-től lehet érkezni. És akkor ott van mondjuk 1 órát, hogy iszogatnak, eszegetnek az emberek, beszélgetnek, megérkeznek, elfoglalják a helyüket, a gyerekek kicsit játszanak, sétálnak az emberek, megnézik az állatokat, és akkor 2,5-3 óra megkészül a ceremóniára, akkor már elfoglalják az emberek a helyüket, és akkor 3-kor kezdődik pontban. Tehát ahhoz, hogy 3-kor elkezdjen a ceremónia, az embereknek 1-re oda kell, tehát 1-től el kell kezdeniük érkezni. Érted? Tehát meg kell hagyni másfél órát arra, hogy az emberek megérkeznek. De akkor van az, hogy bekap egy falat. Igen, pogi, nem tudom mi, meg ugye akartunk ilyen, de ezeket az ilyen bekapósokat, azokat szerintem berendeljük. Tehát
nincs értelme nekünk ezzel szarakodni. Egyáltalán Mert nem. attól mondta, hogy majd mi elkészítjük. Nem de hol? készítjük Mikor? el. Nincs időre. Azon a héten erre nem lesz idő, azon a héten rohangálni fogunk a ruha, cipő. De nem, hogy nem. De mit hova készítenéd? Hiszen csak péntek estétől tudsz Hát egyrészt hova rakod el? Sehova nem tudod Nem, el. nincs egy industriális nagyságú Egyébként hűtőnk. van, ugyan nagyon drágák, de ha ránk bízzátok ezt, akkor tehet ilyen kis Hallway, nice szendvicseket, head. tehet sushi falatokat. Én sushit akarok rendelni. De kis szendvicsekre is érdemes gondolni. Gyerekeknek. Nem csak felnőtteknek is vanni, mert én nem eszem sushit például. Tehát csak azt a mamáik sem fognak sushit enni. Tehát valamit, amit meg tudnak enni. Persze. Ja. De én ezt meg tudom csinálni. Hogyan? Érdeklődöm szendvicsek ügyében, és nem tudom hány szendvicset érdemes kirendelni. De csak ilyen picikét kell lennének, ilyen falatkák. Ekkorák bekapod és kész. Ja, ilyen 3-szor vagy nem tudom. Vannak 43 kifejezetten. to Neked Brian az a Barnett. Nem tudom. Ja, nem, még nem vagyok sem. Hát a sehol az indás, még van egy-két 3-4. Fanni, Nem akarok szendvicseket etetni. ezek nem úgy szendvicsek vanni, hanem amikor jönnek a vendégek, és elkezdenek készülni, valamit enni kell. Tudom. Hát arra van a pódi, az isler, ezek a De ezek sushi, csak- szendvics, ezek mind Hát arra. ez a szendvics, és azt mondom, hogy aztán van lazacos, körözöttes, talán Igen. sonkás, ilyen, olyan, amolyan, és mondjuk ebből nem tudom mennyi a poli mellé százat berendelek. Ja. Ja. Ja, és azt én ha rám bízzátok, vagy megengeditek, Akkor ezt akkor ezt elfogadom. elintézem. Ugye szendvics, fogácsa, isler az enyém, Igen. a fánk az nem az Az enyém. nem. Viszont a szendvicsből szerintem kell egy húsos, egy nem húsos, meg egy lazacos. Ennyi. Hát háromfélét már berendelek. Ja. De lehet, el fog fogyni itt a szendvics. Tudom. És akkor egy mellé meg akarok ilyen, tehát két ázsiai lesz a mellé ilyen falatkák. Tehát a sushi, azt elintézem, meg a sushi-nek viszont a És nyárteket. azt kell megbeszélnünk, hogy mert ezeknek meg kell érkeznie mondjuk délre. Hát legkésőbb. A mentes is az enyém, mentes Igen, a torta. mentes torta is ilyen. De most Meg a virág. az a Tomi. A virág. Milyen virág? A virágokat. Ez sok roma. Ja. Az a Tomi egy tomfeladat. Mi? A mennyasszony virágcsokra. Mi az, hogy ez a Az a tomföld? vőlegény feladata. Hogy érted? Ahogy mondom. Kérdezd meg az ügyét. Fölhívjuk? Hagyjuk beteg. Nem baj, ha ebből a szerepet kicsit kijön. Jó, de hadd pihenjen. Annyit írtál neki, hogy jön. Külön jó lehet, ahol én előttem, amikor az ablakot akarok nézni. Félsz? Ugye, hogy ugye? Nem, nász nagyék. Akkor az ki? Ó, nem. A főlegény. Kérdezd meg, hogy rám bízzál. Nem. Vagyis de ezt neki kell lebeszélni veled. Tottenham Park De Road. az a színvilág, ami volt tegnap, a menszonyról, nem tudom. Nekem az ilyen sárgás, egyszerűen ilyen sárga, narancs, tehát ilyen napraforgó jellegű, de ugye napraforgó nem lehet. De akkor azt az Ágival kell beszélni. Hát ezt a Tom elintéz. Veled. Hát csak abban mondani azért. Megkísérlek. Anya!
Tehát volt ilyen feladat. Manor Gardens. Tudnak küldeni. Igen.